törvénybe és országgyűlési határozatba kell iktatni, hogy mit akarunk. Hogy mennyi idő alatt érjük el, az egy következő kérdés. De hogy ebben töretlenül kell munkálkodni, és ezeket a törvényeket végre kell hajtani, és úgy kell kőbevésni, hogy azokat a különböző külföldi és belföldi durva támadásokat, kirablási kísérleteket többé nem merje senki megkezdeni próbálni, és ne tudjon rést találni ezen a szándékon, ez az első lépcső. Magyarországnak szüksége van elfogadott, nemzeti konszenzuson alapuló egészségpolitikára, mert ez eddig nem volt. Kell csinálni egészségpolitikát, és utána ezt az egészségpolitikát végre kell hajtani. Ennek az egészségpolitikának az egyik alappillére az egységes, egyszerkezetű, nemzeti társadalmi egészségbiztosítási intézmény létrehozása és megerősítése, és akkor, ha garantált egészségbiztosításunk társadalmi alapon van, társadalmi egészség ellenőrzéssel, ehhez felnövekvő források vannak, mert azt mondja a politika, hogy a magyar nemzet számára a humán oldal megerősítése szükséges, akkor ezek olyan ígéretek, amelyekkel el tudunk indulni, és amelyek hitet adnak ahhoz, hogy érdemes is kell ezen az úton tovább dolgozni. Az oktatás és az egészségügy az a két fő pont, amire Magyarországnak fókuszálnia kellett volna, és fókuszálnia kell, és bár én magam orvos vagyok és egészségügyi, de nem azért, mert az én drága feleségem és az én drága jó anyám emléke kötelez rá, hanem azért, mert a hitem szerint tudom, hogy az oktatás és az egészségügy így van. Hogy az egészségügyben és a gyógyításban állandóan szembesülnöm kell a rendkívüli módon megvert oktatásból fakadó össznépi tájékozatlansággal, butasággal, kiszolgáltatottsággal. Tehát ezek a dolgok nagyon szorosan összefüggnek. És ezt a két pillért, ezt a két fatörzset akarták állandóan elfűrészelni az elmúlt időszakban, és ezt a két pillért kell nekünk megvédeni, és felépíteni, és megerősíteni ahhoz, hogy erre nemzetet és országot lehessen építeni. Amikor Klebersberg Kuno úgy fogalmazott, ott a Trianon utáni még tragikusabb helyzetben lévő Magyarországon, hogy mivel nemzetvédelmi minisztériumunk lévén, hogy ugye a hadseregünket is lényegében felszámolták, nem lehet, ezért innentől kezdve az oktatás és kultúra lesz a nemzetvédelmi minisztérium. Újra ugyanebben a helyzetben vagyunk, a nemzetvédelmi minisztérium döntően éppen az oktatással és kultúrával foglalkozó minisztérium kell, hogy legyen. Létre kell hozni tehát azokat a feltételeket, ahol a magyar társadalom végre valóban szabadon, nemzetként, egységes nemzeti közösségként valóban szabadon gondolkodhat el önmagáról és a világhoz való kapcsolatáról. Nemzeti vezetőkre van szükség, nemesekre, magyar nemesekre van szükség. Olyan emberekre, akik hazájukért, nemzetükért áldozatot képesek hozni, lemondani akár a vagyonukról, és úgy, ahogy eleinte tették, akár az életükről, ha a nemzet azt megkívánja. Ugye Petőfi azt mondta, hogy a szerelem az első, de a haza előzi. A helyes érzék valóban az lenne, hogyha az egységes nemzeti közösségért az egy személy akár az életét is hajlandó lenne feláldozni, mert érzi, hogy annak a része és az által létezik. A nemzet együtt többet tud elérni, mint az emberek külön-külön összegzett teljesítménye. De ez az anyagi szervezettség frontján áll, ugyanakkor a közös megőrzésében, továbbadásában, az identitás megőrzésében, ott meg nem a nyereség a lényeg, hanem pontosan ennek az eszmei értéknek, ennek az érzelmi közösségnek a megtartása. Egy nemzetstratégia alapvetően két fontos elemre épül, a felismerésekre, annak a helyzetnek a beazonosítására, elbeszélésére, amelyben vagyunk, és annak a megbeszélésére, hogy amikor majd elkezdünk közösen, hosszú távon, összehangoltan cselekedni, akkor ez hogyan fogja érinteni az egyes személyeket, illetve az egyes társadalmi közösségeket. Ha ez a szabadság létrejön, akkor a legelső és legkényesebb kérdés a birodalmi függésünk megbeszélése. Ebbe beleértve természetesen az egész média rendszert is, az egész belső nyilvánosságot, az egész diskurzusteret, iszonyatos konfliktusokra számíthatunk. Alig ha véletlen, hogy a globális véleményhatalom elsősorban ezt szállta meg.
Bábel torony legendájából pontosan tudjuk, hogy aki el akar veszélyteni egy közösséget, az összezavarja annak nyelvét, és akkor utána nyert ügye van, mert ha egy közösség önmagával sem képes szóba állni, akkor nyilván korlátlanul kifosztható. Tehát éppen ezért először nyelvi beszédközösségünket kell helyreállítani, iszonyatos erejű profitérdekek, és még ennél is nagyobb hatalmi érdekek fűződnek ahhoz, hogy a magyar társadalom ne legyen képes visszaszerezni a szellemi, erkölcsi önállóságát. De nekünk meg minden áron, és itt szeretném ezt megnyomni, minden áron, minden rendelkezésünkre álló eszközzel vissza kell szerezni ezt a szellemi és erkölcsi önállóságot. Ha a következő, vagy az azt követő kormányok és politikai erők nem fogják ezt a célt szolgálni, akkor következik a magyar nemzet tagjainak a feladata és felelőssége, ami pedig nem jelent mást, mint egy olyan civil összefogást és egy olyan akarat érvényesítését, amely adott esetben képes arra, hogy ezeket a kormányokat elűzze, és egy olyan kormányt hozzon, egy olyan parlamenttel, amely a nemzet által meghatározott legfontosabb alapelveket magáévá teszi. Tehát maximum 2 éven belül eldől, hogy a választások utáni új kormány a régi, megbukóban révő rendszer utolsó kormánya lesz, vagy a reményeink szerint felépülő új rendszer első kormányává válik. A személyünkben való megújulás az áloga annak, hogy megújuljon a nemzet. Tehát ezt kívülről nem lehet megvalósítani. Ezt csak magamban tudom elkezdeni, és mindenki csak magában tudja elkezdeni. Tehát nekem kell saját magammal számot vetni, hogy ki vagyok én. Milyen hitványságok vannak bennem, és milyen talentumokkal volt lehetőségem megszületni, ebbe a létező valóságba megérkezni. És az a feladat, hogy a gyöngeségeket megpróbáljam orvosolni, a bennem lévő jót pedig elfogadni, a lehetőségeimet megismerni, elfogadni, és azt kamatoztatni, nem csak saját magam, nem csak a családom, hanem a közösségem javára is. Itt kezdődik minden. Csak